srácok és lányok! Mai videóban beszeretném mutatni nektek ezt a kocsit, ami előttem van, csak még egy. Na, hát ezt a kocsit egy másik videóban készítettem el, csak az a baj, hogy az a videó az valamiért eltűnt. Igazából a rendszere az nem volt túl bonyolult, egy plusz funkciót tettem bele, ugye a lámpákat. Megmutatom, hogy miért. Ha esetleg éjszakai túrára mennénk, akkor van platója, a fejem kicsit kilátszik belőle, de nem baj. És ha megnyomom az egyest, akkor látszódik, hogy nagyon más nem történt benne. A kanyarodással vannak még problémák, mert keréknek nincs nagyon helye, hogy tudjon kanyarodni. Én meg a alját azt még nem festettem, na? Jaj, ezt festettem. Nekem izé kell. Ilyen piros. Így. Így. Ja, meg igen. Itt azért van kihagyva egy kocka, mert itt lehet állítani a motornak a erősségén. Igazából én az elejét egy Mustangról akartam tervezni, meg ezt a fehér csíkot is. Így végig teljesen. Itt a platójában nem akartam, meg itt, ha itt azért van ez itt, mert ott látszódna a kerék. És mivel ez itt van, ezért nem látszódik. Ennek is vannak problémái, például a beszállás, nem is tudom. Hát, nem tudom, na mindegy. És mivel ugye ne égjen folyamatosan a lámpa, azért simán egy gombot belekötöttem a székbe. Mert este felkapcsolod, és amikor pedig nappal lesz, akkor pedig már mehetsz is. Ja. Csak a kanyarodással vigyázzatok. És ja. Ne úgy kanyarodjatok, mint én, hogy itt pattogva. Yeah. Lehet vele szépen menni. Sőt, akár két kerékre is tud használni. Hallom? Itt bekapcsoljuk a két kerék funkciót. Ajaj.
Egy. Ja, két kerék funkció, csak így tudtam bekapcsolni. Így lehet bekapcsolni, úgy, hogyha nem esek le. Kész sportot építettem magamnak. Így. És két kerék funkció, szaltó funkció. Hátra is megy. Hátra is. És amúgy az a vicc, hogy nem tud hátra fordulni, mert ugye a hátulja mivel ilyen platós, ezért ott van, és hát ha nem ez történik, akkor nem tud felbordulni. És igazából ez az autó ennyi. Ha itt ezt a üvegrészt kiszedem, akkor látszódik, hogy a belső sincsen túl dekorálva, főleg, hogy még lefestve sem nincsen. Ezt kapcsoljuk, húha. Gyártakat érdekessük. És ezt tesszük pirosra. Hogy így lehet nézni. Még óvatosan akarom, hogy a széket ne vessen le, de úgy néz ki, hogy ez nem sikerült. Tudjátok, nem baj. Jól van az is. Azt még már nem tudtam lefesteni. Na mindegy. Így. Ezt eltesszük. Véletlenül se fessük le a kocsit. És megnyitjuk ezt, kiveszünk az üveget. Így. Képzeljétek el, tegnap abban a videóban annyit szenvedtem vele, mert ma reggel cseréltem a elembe izét, hogy hívják? Ma cseréltem a egérbe elemet, és igazából ennyi. A beszállás meg úgy oldjuk meg, hogy itt pedig így. Másik oldalon is. Így. És ott kivesszük. Ja. Még visszakérmentőt ezt teszek. Én inkább nem teszek. Így. Így. Jobb. És akkor szerintem yeah. Nem. Így. És figyeljetek. Srácok és lányok. Belenézve a napba. Vagy inkább elnézve a naptól, hogy ne süssük ki a szemünket. Én azt mondom, hogy sziasztok!